Üdvözöllek titeket újra itt a YouTube csatornámon. Mivel mindenféle kutyás, illetve állatos tartalmat megosztok veletek, ezért fontosnak gondoltam, hogy egy kicsit beszéljünk erről is. Ugyanis a napokban megint észrevettem, hogy Merlinnél előjött a szemébe az a mirigy gyulladás, ami tudjátok tavaly is volt, ami miatt akkor ott az állatorvosnál egyből meg kellett őt műteni. És most a napokban vettem észre, azt hiszem, hogy este, amikor odafeküdt hozzám, hogy ismét feltelítődött ez a mirigy. Ezt úgy hívják, hogy melybó. Kicsit segítem magamnak, mert annyira nem vagyok ebbe szakértő. Melybó mirigy, melybóm, azt hiszem úgy kell mondani. Ez egy ilyen könnyel kapcsolatos dolog. És most, hogy így észrevettem, valószínűleg őt megint meg kell majd műteni, aminek nagyon nem örülök, mert ez kábításba történik, és azért tudjátok, hogy ez nem a legjobb az állat számára. Úgyhogy most megmutatom ezt, hogy hogyan is néz ki, úgyhogy ha valaki érzékeny a témára, akkor ezt a videót ne nézze meg. Viszont, hogyha ti is ilyennel találkoztok a kutyusotoknál, akkor tudjátok, hogy miről van szó, és hogy mi a teendő ilyenkor. Azt mondta tavaly az állatorvos, hogy benne van a pakliban, hogy ez az ilyen csomó vissza fog nőni, és akkor ismét ezt a műtétet meg kell rajta csinálni. Hát biztunk benne, hogy nem jön vissza, viszont sajnos visszajött, úgyhogy hamarosan kérek időpontot a dokihoz, és valószínűleg ezt a procedúrát megint végig kelljük csinálni. Megmutatom, milyen a szeme, és egy kicsit a tünetekről fogok majd beszélni, hogy ti is észrevegyétek időbe ezt a dolgot. Megpróbálom megmutatni a szemét, csak közben a másik kutya, az Artur is itt nyüstöl. Kicsit néz ide. Itt alulról, hát várjatok, valahogy föl kéne húznom a szemhéját. Marad. Látjátok azt a pupot? A pup alatt van egy olyan pattanásféle dolog, marad. Aha, így látni. Ott van, minthogyha egy ilyen jó nagy pattanás lenne az ő szemében. Na, ez az a mirigy, ami be van nála gyulladva. Megmutatod még egyszer? Várjál. És ezt... Na, mutatom még egyszer. Ott alul látszik is. Valamennyire. Igen. Egyébként ez jelenleg még nem fáj neki, viszont hogyha tovább nő, akkor elkezdheti nyomni a szemidegeket, ami viszont későbbiekben ugye szemkárosodást is okozhat, úgyhogy mindenféleképpen kezelni kell ezt a dolgot. Illetve ugye ennek még tünete az is, hogy vagy kiszárad a szem, vagy sokat könnyezik. Merlinnél inkább a könnyezés van jelen, ahogy láthatjátok, folyamatosan csipás a szeme, és ő neki mindig sokat szokott csipás lenni, viszont valószínűleg ettől még inkább. Várjatok, itt oldalról, Merlinnek fejedet egy kicsikét? Közben jutalomfalat van a kezembe, és így láthatjátok, ha így tartom, hogy aha, így most jobban látszik, hogy az a pup, az teljesen eltűnik, hogyha nyilván ki van szedve, viszont ezt csak altatásból és hát ilyen bodításból lehet megcsinálni, hogy látjátok, a másiknál nincsen semmi ehhez hasonló. Na most azért már ti is nagyjából láthattátok a problémát. Itt a telefonom, és mivel nem értek hozzá, ezért felolvasom, hogy miket írnak erről a mirigyről. Nem tudom, hogy kell kiejteni, de melybóm mirigynek írják. És azt írja, hogy a melybóm mirigy gyulladását kutyáknál szemhéjgyulladás jelenti, a szemhéj szélén elhelyezkedő, könny stabilitásáért felelős, olajos váladékot termelő mirigyek gyulladása. És ugye ezt látszik is, mert ez ugye nem tud kifakadni, mint mondjuk egy pattanás, hanem csak termeli, és egyre nagyobb lesz a kutya szemébe, és ugye ez magától nem tud elmúlni, meg nem pukkad ki, meg semmi ilyesmi, hanem nyomja a szemidegeket. Ezért is ugye fontos, hogy minél előbb állatorvos lássa. Ugye írják a tüneteket, de ugye ezt az előbb átbeszéltük, meg látszik is, hogy mi a tünet. És ugye a kezelésre is többféle megoldás kínál itt az internet, de hát nyilván nem az internetnek kell majd hinni, hanem a dokinak. Ugye antibiotikumot, gyulladáscsökkentőt is ír, ilyesmi. Viszont mivel nekünk már volt ilyen Merlinnél,
ezért tudom, hogy ezek az antibiotikum gyulladás csökkentő, ez nem fog segíteni a helyzeten, hanem ezt meg kell szüntetni, és ugye ezt, ahogy már mondtam, csak műtéti úton lehet. Úgyhogy figyeljetek nagyon a kutyusotokra, hogyha látjátok ezt a videót, és van kutyátok, nézzétek meg a szemét, mert nem annyira könnyen észrevehető, viszont akár tényleg szemkárosodást is okozhat hosszú távon, hogyha nincsen kezelve. Úgyhogy igazából ezt a kis videót csak azért akartam létrehozni, hogy ha esetleg tapasztaltok ilyet, akkor ti is tudjátok, hogy ez komoly dolog, és hogy foglalkozni kell vele. Ja, úgyhogy igazából ennyi a rossz dolgokról. Arra gondoltam, hogy mivel egész nap esett az eső, és nem tudtak kimenni a kutyusok sétálni, most már nem esik, és lehet, hogy kicsit ki is sütött a nap. Ki fogunk menni, ugyan már este van, de gyertek el velünk egy esti sétára. Csak hogy valami jó dolog is történjen itt a videóban. Magáról egyébként majd a műtét napjáról fogok videót készíteni, nyilván arról az egészről nem, de ez egy elég megterhelő procedúra volt tavaly is, mert egész nap nem érezte jól magát utána Merlin. Ja igen, azt tudni kell, hogy azt mondta a doki, hogy a szeme utána már, amire kimegy ennek a hatása, tudjátok, ennek a kábításnak, arra már nem fog neki fájni semmit a szeme. Viszont ami ugye itt inkább megterhelőbb, az maga ez a kábításos része, mert az szokta azért eléggé leterhelni a kutyákat. Úgyhogy majd azt is megmutatom nektek, beszámolok majd róla, mondok majd árakat is, mert sok embert az is úgy vettem észre, hogy érdekel, hogy egy ilyen állatorvosi kezelés mibe kerül, hogyan kell ezt a dolgot intézni, stb. Úgyhogy ja, nem mindegy, menjünk sétálni, mert sok lesz itt a rossz dolog. Gyere, tessék! Ki is jutik a szegény Merlin szeme, ugye? Szegény kis szemecskéje. Nem jó a szemed, ugye? Na, meg is indultunk a esti sétára. Arthurnak az első másodpercben bele kellett ugrani egy nagy tócsába, úgyhogy most nyakig sár. Állj meg, Merlin! Állj! Állj meg! Hé! Állj meg! Állj, okos! Állj! Állj meg! Jó, mehet tovább. Egész jó idő van, bár melegnek nem mondanám. Viszont tökéletes egy esti sétál. Ez történik. Lépd át! Arthur! Úgy, mehet. Na nézzétek, egy kicsi napot még kapunk. Arra gondoltam majd, hogyha hazamegyünk, megmutatom a kis tengeri malacokat is, mert már nagyon sokat nőttek, és annyira kis cukik és puhák, hogy imádom őket. Hamarosan majd hozni fogom nektek az egyhetes beszámolót is, ha bár nem minden nap videóztam, mert van, amikor elfelejtettem sajnos, de azért szerintem majd lát. Nem várnál meg minket. Megy előre, mint a nagyok. Ez a kicsi meg itt totyog utána. Ugye? Menjél, Arthur! Na, már itt is vagyok a kis malackomáknál. Reggel takarítottam őket, úgyhogy most egészen tiszták, ha bár már este van. Szevasztok! Boci itt van folyamatosan, ugye Bocóka? Nagyon cuki vagy. Hol vannak a bébik? Gondolom abba a zöldben. Nézzetek, kik vannak már ott. Hát már ott van mindenki. Már ekkora óriási kis malacok. Mindjárt kaptok ennit, jó? Kaptok majd ennit. Arra gondoltam, hogy egy kis malacot még kiszedek nektek és megmutatom. Gyere, hopp! Mindegy igazából, hogy melyik jön, de úgy láttam a kis foltosat sikerült elkapnom. Nézzétek meg már milyen nagy
Már nagyon sokat nőtt, amúgy szerintem aludni fognak nem sokára, mert kis álmosnak tűnik. De jó, már ekkora. Olyan szépek. Ő itt a pitypang. Pitypang? Azt hiszem pitypang. Kis puha. Na, viszont ezzel a kis malacccal elköszönök tőletek ebből a videóból. Ennyi lett volna a mai bejelentkezésünk, ugye? De nem rágott meg a kezemet. Köszönöm, hogy itt voltatok. Drukkoljatok Merlinnek majd a műtétjénél, hogy minden rendben legyen. Be fogok számolni majd mindenről. Hely, de cuki hangod van. Ja, találkozunk hamarosan. Integetni most nem tudok. Sziasztok!